Veterán autó, veterán emberekkel. Fiatalikor nekünk is volt. Gaz. De ez nem az utazós Laci? Jó, hát a hülye gyerek, hogy lesz, csak nem látom. Most nem mindjárt indulunk. Én adjam, hogy megkapjuk a bátorat? Lehet, hogy levenni a kovát. Tisztelettel köszöntöm a megjelenteket. Egy kis figyelmet szeretnénk kérni, mielőtt elindulunk erre a talán jó idővel kecsegtető felvonulásra. Mivel a föntről az égiek nekünk beszóltak, ezért megpróbáljuk egy kicsit célszerűbbé tenni a felvonulást. Köszöntöm valahány jó emberfiát, mindenkihez szólok. Tisztemből adódik, mert itt most én vagyok a szónok. Ezen a nagy napon Babos Döbrétén közhírét étetik, ha minden megszomjazott lélek, ingyen ihatik, ehetik. Köszöntsük együtt a község születi ünnepét, mindenki hozza a szomszédját, apját, anyját, lányát, meg a vejét. Anyósát is lepje meg bárki az eseményen, de anyósoknak a belépés csak egy tálca süteménye. A jó gazda azért fohászkodik minden szüretelőt, hogy temérdek szőlő fogadja a szorgó szüretelőt. Mi is arra kérjük az Isten áldását, hogy bő termés mellett jó borral illesse a házunk táját. A jó must foka inkább legyen 20-as, mint 0-as, ezt ünnepelje víg masírozással ez a születi felvonulás. Van itt szekér, traktor, sok szép és öreg kocsi, színes a forgatag. Ki nem tart ma velünk, az aztán igazán balgatag.
Ezért hát ne legyen senki sem hallgatag. Gyertek velünk bátran, körbe e szép faluba, szóljon a nóta. Torkunkon folyjon jó hegyeknek bora. Induljunk utunkra, hogy a híreket a faluban mindenki hallhassa. Útközben a borivás nem jelent védkezést, kívánunk mindnyájunknak szerencsés megérkezést. Csak vigan! Kilométer kővel.
Pünkösd havában a legények állították sűrűn a májos fákat, mint például egy templom környékén lakó szép lánynak. Falunapon volt sok programból, meg operetgála, remélem mindenkinek megvan még a Sláger Tibó összes kazettája. Megtörtént az eboltás, mindenki megtudja. Aki eddig a kutyáját nem oltatta, az vagy fotója, vagy tartja dugva. A falu lakossága gazdagodott egy finom doktornővel, akinek oltott kutya kell, keresztbe fel, van már a bőre. A Gyepüsi utca igazán tökös vidék, a betakarítás eltart egész a születig, a sok tökölés után az egyik háznál végre utód születik. E híreket felülmúlja a jövő hétvégi polgármester választás eseménye. Úgy tűnik, most több embernek is lehet a posztra esélye. A sok eső miatt nem volt túl jó a termés az idei évben, de a leendő polgármestert ez megátolja a falusi piac kiépítésében. Mindenki azt szeretné, aki szavazni már elment, a sok kitűzőszer mind megvalósult legyen, ne fűzbe ment. Kérek mindenkit, hogy a rádiót figyelmesen hallgassa, mert aki így tesz, azt a rádió ingyen utaztatja. Kérek minden itt lakót, ne igyon borból naponta többet, mint két akót. Mindenki mértékkel és tartózkodással igyon. Mérték a gomor, tartózkodás az asztalon. A bújkorolnak, felhúzásod a környezeti sintérszolgálattal, így újra lesz szintén a faluban. Ezért nyomatékosan felhívom a titalos emberek figyelmét, hogy több területen ne közlekedjenek éjszélzát, mert felgyűjthetik őket. Hogy húztat feledjük, gondoljunk a hordókban forrongó mustra, e szavak végén pedig induljunk tovább az utunkra. Csak vigyázz! Soy el tempo que está.
megint. Sok eső miatt nem volt túl jó a termés az idei évben, de a Lerma polgármester ez megátolja a falusi piac kiépítésében. Mindenki azt szeretné, aki szavazni már elment, a sok kitűzött terv mind megvalósult legyen, ne fűzd be meg. Kérek mindenkit, hogy a rádiót figyelmesen hallgassa, mert aki így tesz, azt a rádió ingyen utaztatja. Kérek minden itt lakót, ne igyon borból naponta többet, mint 2 akót. Mindenki mértékkel és tartózkodással igyon. Mérték a vödör, tartózkodás az asztal alatt természetesen. Az önkormányzat újra szerződést köt a körzeti sintérszolgálattal, így újra lesz sintér a faluban. Ezért nyomatékosan felhívom az italos emberek figyelmét, hogy közterületen ne közlekedjenek 4 kézláb, mert könnyen begyűjthetik őket. Hogy bunkat feledjük, gondoljunk a hordókban végre forrongó mustra, e szavak végén pedig induljunk tovább az utunkra. Ez vigyázz! Oh!
keresed van sebességet. Na majdnem nekünk jön, azt hiszem. De ő és ahol a senki nem lát, meg is jövök.